beszélgetés alkalmából, amelynek az a célja, hogy beszéljünk arról, hogy szükség van nyilvánvalóan minden politikai szervezetnek arra, hogy egy erős szellemi háttérrel rendelkezzen, hogy biztos elvi, szellemi, ideológiai alapokkal rendelkezzen, és karbantartsa, fejlessze ezt az értékkészletet, amely irányt ad a működésükhöz, és többek között arról is kell beszélnünk, hogy hogyan képzeljük el azt a jövőt, hogyan képezzük ki azokat a fiatalokat, vagy kevésbé fiatalokat, akik a közéletben elvi alapon aktivitásra készletben részt tudnak venni a jövőben. Szeretettel köszöntöm a panelunk résztvevőjét, Horváth Ágnest, az Egyesület főtitkárát, miniszter urat, aki hosszú politikai és szakpolitikai múlttal rendelkezik, jogász, politológus, egyetemi tanár, többszörös miniszter, Horváth Csaba Csongor kollégánkat, aki az Aquinói Szent Tamás ökumenikus közéleti akadémiának a végzett hallgatója, és most már az akadémia segítő munkatársa is. És Holtai Olivért a médiumokból jól ismerik, nyilvánvalóan a századvég képviseletében van jelen, ismert energiapolitikai szakértő és sok minden egyébnek is a tudója. Én azzal kezdeném, hogy akkor, amikor a rendszerváltozás hajnalán ébredeztünk egy új világ felé, akkor Erdélyben is találtam olyan szűk csoportokat, akik kezdték szellemileg fölkészíteni egymást vagy önmagukat arra, hogyha eljön az idő, akkor legyenek felkészült emberek a közéletben való részvételre. Magyarországon ez intenzíven zajlott a 80-as évek közepétől, végétől. Ismertek voltak ezek a úgynevezett repülő szabad egyetemek, ezek ilyen illegális politikai vitafórumok voltak, ahol már szellemi előkészületek is folytak. Én magam úgy kerültem kapcsolatba akkor a közélettel, hogy keresztény ihletettségű személyiségek szintén zárt körben, titokban készítettek fiatalokat, köztük engemet is, arra, hogy megint csak ismétlem, ha eljön az idő, akkor legyenek szellemileg felkészült és stabil értékkészlettel rendelkező emberek ahhoz, hogy belépjenek ebbe a politikai térbe, a nemzetért, a magyarságért, a közösségért dolgozandó. És az a kérdésem indítóként a beszélgető partnerekhez, hogy ez a fajta hivatástudattal telített, vagy küldetéstudattal telített, de tudományosan megalapozott szellemi műhelyek egyáltalán léteztek-e az utóbbi esztendőkben, adtak-e támogató többletet a politikai élet alakításához, a közélet alakításához, illetve milyen módon tették ezt, hogy egyáltalán volt-e szellemi munka hozzátéve ahhoz a politikai tevékenységhez, aminek az eredményeit, meg az eredménytelenségeit láthattuk. Ági? Hölgyekkel köszönöm. Köszönöm szépen, szeretettel üdvözlök én is mindenkit, és rögtön akkor vágjunk bele a közepébe, hogy mi volt itt az én meglátásom szerint az előző években. Ugye a virágozzék 100 virág elve alapján én úgy gondolom, hogy rengeteg olyan szervezet volt, amelyik foglalkozott különböző szinteken és különböző módon képzésekkel. Mondjuk azt, hogy a politikai palettának minden oldalán. Tehát a DK-soknak ugyanúgy megvoltak a képzőhelyei, mint ahogyan a Fidesznek megvoltak a képzőhelyei, a KDNP ifjúsági szervezete és különböző más szervezetek. Azt nem nagyon lehetett látni, hogy ezekről a képzőhelyekről, akik kikerültek, ők valóban a közéletben tudtak volna előrelépni, vagy számítottak volna a politikai szervezetek ezeknek az embereknek a munkájára.
Különböző volt a színvonal is, amit képeztek, és amit én láttam az utóbbi időben, nagyon sok szervezet elment abba az irányba, hogy készségeket oktatott. Ez ugye manapság egyébként is teljesen divatos, hogy nem a tartalmat kell tanítani, hanem az eladásra kell koncentrálni, és arra kell figyelni, hogy hogyan tudja az ember ezt elmondani, amit el kell mondania. Nekem ezzel mindig az a problémám, hogyha nincsen mit elmondani, akkor azt hiába tanítom meg, hogy hogyan mondja, hogyha kap egy kérdést, és nem tudja összerakni a válaszát a fejében. Tehát ahhoz, hogy elinduljunk valahonnan, ahhoz szerintem nem megyek a következő kérdésbe, maradjunk ebben. Én így látom, hogy ebben az időszakban nagyon sok képzőhely volt, nagyon sokan foglalkoztak ezzel, nem látom azt a politikai hasznosulását azoknak a képzéseknek, amelyek voltak, és tegyük hozzá, hogy a 90-es évekkel szemben, vagy a 80-as évekkel szemben különösen, azért a 90-es évektől kezdve az egyetemeken hivatalosan is tudtak tanulni politikatudományt, filozófiatörténetet, és ennek különböző válfajait, tehát még csak azt sem mondhatjuk, hogy az a generáció, amelyik most a 30-as, 40-es már ne kaphatott volna valóban magas szintű képzést az akadémiai szférában is. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy mind a civil szférában, mind pedig az akadémiai szférában voltak lehetőségek. A közéleti teljesítménynek a szintjén én nem látom ennek a hasznosulását. Igen. Jó napot kívánok én is mindenkinek! Valóban én, ha úgy teszik, akkor az állami politikatudományi képzés képviselőjeként is ülök itt, mert politikatudományt tanítok az ELTE jogi kar politológia képzésén, és ott is van sok olyan diák, aki azért jön oda, azért iratkozik be, mert politikus akar lenni. És ez rögtön felveti azt a kérdést, hogy milyen mértékben oktatható a politika. Mert a politika ebből a szempontból egy kicsit olyan, mint a szépírás, hogy persze meg lehet tanulni, hogy hogyan kell jó novellát írni, vagy hogyan kell jó regényt írni, de ha valakinek nincsen tehetsége hozzá, akkor valójában nem lesz jó író. És ilyen a politika is. Meg lehet tanulni rengeteg mindent, készségeket is lehet fejleszteni, meg adatokat, tényeket, intézményi megoldásokat meg lehet tanítani a politika világából, de ha valakiben nincsen meg az a politikai ösztön, politikai érzék, az a kapcsolatteremtő készség, amivel egy politikusnak mindenképpen rendelkeznie kell ahhoz, hogy sikeres legyen, akkor nem lesz belőle jó politikus, és ezt nem tudja pótolni a képzés. Tehát bármilyen képzésből is jár valaki, ha valaki egy zárkózott, az emberektől magát távoltartó, őket lenéző és a többi attitűdű, akkor nem lesz sikeres politikus. Vagy nem jól beszél, nem tudja jól kifejezni magát. Mindig tudunk persze kivételeket, akik ennek ellenére is tudtak karrierbe futni, de összességében nem lesz jó politikus, és hajlamos vagyok a politikai képzésnél erre helyezni a hangsúlyt, tehát itt alapvetően készségek fejlesztéséről lehet szó, készségek megtanításáról nem nagyon. Ha valaki nem rendelkezik egy ilyen készséggel, akkor azt nem lehet pedagógiai módszerekkel megtanítani. Ugyanakkor a másik kérdés pedig, amit Ági is mondott, hogy egyáltalán a politika igényt tart-e képzett politikusokra. Mert a magyar belpolitika meglehetősen kevés szakpolitikai vitát ismer. Ugye a magyar vitakultúra az vagy ilyen nagyon alacsony szinten kultúrát vagy kevésbé kultúrát anyázás szintjén zajlik, az utóbbi időben inkább a kevésbé kultúrát anyázás zajlik, ahogy látom az országgyűlésben. Vagy pedig a vitakultúrának az a része, hogy rögtön azonosítjuk a vitapartnerünket és elmondjuk róla, hogy ő miért nem jogosult véleményt formálni. Mert ő ilyen, vagy olyan, vagy ezért nem állunk vele szóba, azért nem ülünk le. Tehát az, ami a politikusnak az alapvető dolga lenne, hogy ellentétben a hétköznapi emberrel, aki a részéről érthető az, hogy úgy gondolja, hogy aki nem szimpatikus, azzal nem ül le beszélni, a politikusnak le kell ülni azzal is beszélni, aki nem szimpatikus. Úgy tetszik, ezért kapja a fizetését, ezért bízták meg, hogy mindenkivel üljön le, mindenkivel vitatkozzon, az valóban már valamilyen szintű szofisztikáltságot igényelne a magyar politikában,
De a magyar politika még csak nagyon ritkán üti meg ezt a szintet. Voltak jobb időszakai, a 90-es években általánosnak volt tekinthető, hogy politikusok egymással vitatkoztak, műsorok voltak, és a többi rádióban is, televízióban is voltak műsorok, ahol egymással vitatkoztak. Ez a műfaj ez sajnos elsorvadt, és ez azt is jelzi, hogy egész egyszerűen a magyar politikának ma nem biztos, hogy kell a szaktudás, mert nem zajlanak ilyen szakpolitikai viták. És a képzőhelyek, a think tankek akkor lépnek be, amikor valamilyen racionális érvelésre van szükség, tényekkel való alátámasztása egy politikai pozíciónak, és a többi. És ezek a legutóbbi időkben már alig-alig jelennek meg a politikai vitákon. Hogy érzi ezt egy fiatal közéleti iránt érdeklődő ember, aki már túl van egyfajta közéleti képzésen? Először is tisztelettel köszöntök én is mindenkit. Köszönöm. Hát az volt, azt hiszem, az első kérdés, hogy mennyire volt lehetőség, hogy megvalósuljanak ezek a konzervatív műhelyek az elmúlt 16 évben. Azt gondolom, hogy a lehetőség az határozottan megvolt, és ezeket a konzervatív műhelyeket én nem csak az oktatási és nevelési projekteket venném ide, hanem abszolút azokat akár kisebb csoportokat, vagy olyan szervezeteket, ahol zajlik a kutatás, szakmai munkák, szakmai kutatás annak érdekében, hogy ezt a politika, illetve a közélet alakítására lehessen felhasználni. Szerintem ezek is tudtak működni, és viszont én kiemelném itt azokat, amelyek abszolút a kis helyi szervezeti munkák voltak, egészen kicsiben például egy önkormányzatnak akár egy csoportja, vagy egyfajta bizottságok, ahol tényleg meg tudtak valósulni. Volt szerencsém, és azt gondolom, hogy meg is tudott valósulni például a 16. kerületben ilyen szakpolitikai vita és ilyen műhely munka, ahol tudtunk azon gondolkozni, hogy bizonyos irányban hogyan tudjuk jobbá tenni. Azt meg, hogy a képzés miként valósult meg, hát a mi képzésünkről itt van a Molino is, csak szuperlatívuszokban tudok beszélni, itt van igazgató úr, azt hiszem nem is szabad másképpen, de a lényeg az, hogy kaptunk egy széles körű rálátást, de nagyon kapcsolódok Navracsics úrnak a mondatához, hogy kell egyfajta rátermettség. Tehát nem lesz mindenkiből politikus, sőt nem is kell, hogy az legyen, de én még ez annyit tennék hozzá, hogy ahhoz, hogy valaki jó politikus legyen, először is jó embernek kell lenni. És ahhoz, hogy jó ember legyen valaki, ahhoz meg az értékekre van szükség, és ezt a konzervatív felfogásból lehet meríteni. Tehát volt értelme a fiatalokat bevonni a képzésünkben, nem véletlenül van itt Csaba. Engedjenek meg egy pár szót erről az Aquinói Szent Tamás Közéleti Akadémiáról. Mi abból indultunk ki, két elemi alapvetésből, hogy keresztény szellemű és a magyarsághoz hű fiatalokat képezzünk arra, hogy helytálljanak az élet bármely területén olyan módon, hogy tudják képviselni a nemzeti közösséget azon a helyen, ahol éppen vannak. Nem politikusokat képezünk, hanem abból a tapasztalatból is gondoltuk végig a képzési programunkat, hogy látjuk az egyetemeken világszerte, mögöttem is 32 év egyetemi katedra van, hogy szakbarbárok jönnek ki az egyetemekről, nem művelt emberek. Egy-egy szakot a Yale Egyetemtől, az ELTE-n keresztül, a Pázmányig mindenütt szakterületi képzések folynak, és a klasszikus műveltség területek a semmibe hultak. Ha nincsen saját ösztönzés a fiatalokban arra, hogy maguk fejleszték tovább az intellektusukat, akkor ez kimarad az életükből, befejeződik az érettségével. Ezért mi arra vállalkoztunk az Aquinói Szent Tamás Közéleti Akadémiában, hogy műveltség területek vonatkozásában nyissunk ablakot a világra. Tehát magyar történelmből kapnak 90 órát. Aztán kapnak kommunikáció és médiatudományból és gyakorlatból hasonló, gazdaság és pénzügyekből, teológia, vallásismeretből, modern tudományok és egyéb tudományelméletek területéről, tehát hogy a szellemi horizontjuk táguljon a hallgatóinknak, mert abban hiszünk,
hogy egy széles intelligencia bázissal sokkal sikeresebben és magabiztosabban és a sok téveszméttől védetten tudnak a hallgatóink kilépni majd az élet színpadára, vagy éppen a közéletre. A századvég a szervezetten vállalkozik egy ilyen munkára, sok arca van a századvégnek is, és Horthy Olivért azért is köszönhetjük itt, mert ő élő, gyakori szereplője a kommunikációnak a saját szakterületén, és most arra kérem, hogy kicsit arról is beszéljen, hogy a századvég milyen módon képes ilyen valóban szellemi műhelyként támogatni a politikát és a közéletet. Szeretettel köszöntök mindenkit, és nagyon szépen köszönöm a meghívást, jó itt lenni. Azt gondolom, hogy amiben a műhelyek egyfajta többletet nyújthatnak az akadémiai képzőhelyekkel szemben, vagy az akadémiai képzőhelyek mellett, az a szélesebb perspektíva, vagy szélesebb szellemi horizont. Hogyha mondjuk a századvéget nézem, kifejezetten szerencsésnek mondhatom magam, hogy már jó pár éve ott dolgozom, rendkívül sokszínű tevékenységet folytat, a könyvkiadástól elkezdve a média jelenléten át, a tanácsadáson át, a rendezvények szervezéséig, és ennek megfelelően azok az emberek, akik közelebbről vagy távolabbról részt vesznek a századvég képzéseibe, vagy akár munkatársként is a századvégnél dolgoztak, azok szélesíthetik a saját szak területükön azt, hogy kompetenciákat és azt, hogy mivel és hogyan foglalkoznak. Az, hogy jól teljesítette a századvég az elmúlt években, azt az egyes területeken azoktól kellene megkérdezni, akiknek teljesítettünk, szellemi muníciót szolgáltattunk. De én azt gondolom, hogy az, vagy mondjuk, hogyha például a saját területemről, meg a saját csapatomról beszélhetek, az, hogy érdemben képesek voltunk befolyásolni, a befolyás itt talán nem jó szó, de többletszellemi muníciót szolgáltatni a közéleti vitákhoz, a szakpolitikai gondolkodáshoz, az mindenképpen egy fontos eredmény. Hogyha a saját csapatomban körbenézek, akkor azt látom, hogy minden kollégámnak van egyetemi affiliációja, vagy még mondjuk a gyakornokok esetében egyetemi hallgató, tehát van egy erős és közvetlen kapcsolatunk az egyetemekkel is. Ez is azt gondolom, hogy a tartalmi mélység szempontjából egy nagyon fontos eredmény, és hogy merre van a jövő. Én azt gondolom, hogy a következő időszakban is, dacára annak, hogy a közéleti viták azok egyre, talán fogalmazhatunk úgy, hogy egyre felületesebbé válnak, de én nagyon hiszek abban, hogy ebben az új stílusban, az új technológiák között is meg kell tartanunk a tartalmi igényességünket. Igenis bizonyos fontos témákban mélyebbre kell ásnunk, és hát a századvég a jövőben is ebben próbál majd, illetve igyekszik többletmuníciót nyújtani. Kapnak-e ezek a think-tankek, ha nevezhetjük annak, tehát szellemi műhelyek, visszajelzést a politikától? Tibor, te már föltetted a költői kérdést, hogy számít-e a politika ezekre a szellemi üzenetekre? Tudja-e képviselni egyébként maga a politika azokat az értékeket hitelesen és szakmailag, tudományosan, mélységében is megalapozottan képviselni azt az értékvilágot, amelyre hivatkozik a működése során? Van egy általános probléma szerintem, amikor itt a think tankek és a politika kapcsolatáról beszélünk, mert van egy kölcsönös sértettség, nem csak Magyarországon, hanem a világ minden országában. A politikusok úgy érzik, hogy a szakértők nem jó anyagokat adnak nekik, hosszúak, túlságosan részletesek, nem az, amit ők kérnek, nem tudják azonnal hasznosítani a kommunikációban. A szakértők pedig úgy érzik, hogy a politikusok nem jól kérdeznek. Nem jól teszik fel a kérdést, mert az valójában összefügg mással, és a többi. Tehát ahhoz,
hogy kapnak-e, ezt egyébként Olivérék tudják mondani, hogy kapnak-e visszajelzést, hiszen kapnak, én részemről, amikor én miniszter voltam, akkor mi szorosan együttműködtünk a századvéggel, és volt egy folyamatos oda-vissza információáramlás és értékelés is, de a tény az, hogy a probléma ott kezdődik általában, hogy a politikus nem tudja megmondani, hogy mire van szüksége. Különösen abban az esetben, hogyha a politikus nem szakértője annak a területnek. Van úgy, hogy egy politikus egy olyan területet vezet, vagy egy olyan politikai felelős, mondjuk miniszter, aminek nem szakértője. Mondjuk, ha én gazdasági miniszter lennék, én őszintén nem tudnám, hogy mit kérdezek a nagy általánosságokon túl a századvégtől, amire a századvég persze egy 60 oldalas anyagot küldene nekem, ők engem hülyének néznének, nyilván, mert evidenciákat kérdezek, én meg elkeserednék, hogy miért adnám nekem ilyen hosszú anyag, ezt biztos nem fogom tudni elolvasni. Tehát a visszajelzések, meg a szoros kapcsolat, az mind a két részről egyfajta tudást tételez fel. A politikusnak érteni kell a szakterülethez, tudnia kell kérdezni, úgy megkérdezni, hogy ezt megértse a szakértő. A szakértőnek pedig tudnia kell egy kicsit politikusul, vagyis tudnia kell, hogy mire van szüksége egy politikusnak, és nem az a jó anyag, ami 30 oldalból áll, hanem az a jó anyag, ami egy akár bonyolult problémát is fél oldalban össze tud foglalni, jelentésveszteség nélkül. És ez az ideális állapot. Ettől persze csak eltérések vannak nyilvánvalóan, de én úgy gondolom, hogy egyébként vannak visszajelzések, csak ezek nem mindig pozitívak ebből a helyzet félreértettségéből adódóan. Nézzük meg, hogy ha történetek visszatekintünk el a 35 évre, van-e valami szellemi ideológiai stabilitás, a szellemi politikai töréspontok mögött tudatos, átgondolt szellemi különbségek vannak, vagy csak a banda szellem választja ketté a közéleti tömböket. Tehát a baloldal baloldali módon iskolázottan szólalt-e meg az előző időszakokban, a liberálisnak mondott politikai erők, azok liberális elvek szerint működtek-e? Láttunk például Magyarországon 8 év olyan kormányzást, hogy liberális baloldali politikát hirdető politikai kormányzás teljesen rendszeridegen módon működött. Tehát nem volt fölismerhető, hogy ő egy baloldali értéket képvisel, szélső liberális gazdaságpolitikát megműködtetett. Vannak-e ilyen fejlődés, látnak-e ilyen fejlődést, vagy teljesen stabilak, kontúrosak ezek a különbségek a magyar politikában? Én? Szintén? Hát, szabad a pálya. Szerintem Magyarországon nincsen, vagy talán kialakulóban van, de egyelőre még nem erős és nem jelentős egyrészt a különböző ideológiák kontúrjai, másrészt pedig ezeknek a szubkultúrái. Tehát nem annyira jobb és bal, konzervatív, liberális és a többi, mint inkább van egy szociológiailag inkább úgy írem, hogy fővárosi értelmiségi, fővárosi nem értelmiségi, dunántúli, kelet-magyarországi értelmiségi, nem értelmiségi csoportok, és ezek megtalálhatók mindegyik pártban, és ezeknek vannak inkább. Tehát én úgy gondolom, hogy egy vidéki értelmiségi általában szofisztikáltabban, ha politikus lesz, akkor nagyobb érdeklődéssel fordul a dolgokhoz, nagyobb tudásbázissal, mint mondjuk egy vidéki nem értelmiségi, és tájegységenként lehet egy picit így ezeket még árnyalni, de nem ideológiaként. Szerintem más egy kelet-magyarországi konzervatív, egy debreceni konzervatív, más, mint egy veszprémi konzervatív. Habituális. Szóval nincs ilyen iskolázottság, hogy most ilyen elvek alapján természetesen a veszprémi sokkal okosabb, mint a debreceni. Mindjárt meg fognak verni, és egy inkább... Nem, majd melléd állok, mert én is Veszprémbe születtem. De mindegy, hadd kérdezem Ágnest, hogy az Egyesület, az nyilván elvi alapokkal indult el 35 évvel ezelőtt, hogy ezt tudta-e tartani, vagy voltak-e szükséges irányváltások. A Fidesz történetében is nagyon komoly ilyen, hogy mondjam, szellemi irányváltások voltak, majd erre még visszatérek, de az Egyesület tudott-e egyfajta stabil értékbázison háttérmunkát végezni a politika számára?
Ketté osztanám akkor a válaszomat. Először arra reagálnék, amiről a Tibor is beszélt. Azt gondolom, hogy a 2010-15-ös évekig szerintem a mindenkori kormányzatnak sokkal, és a kormányzatnak és az ellenzéki pártoknak is sokkal nagyobb szükségük volt, vagy sokkal inkább igénybe vették a think tankeknek a munkáját, mint ahogyan ez az én meglátásom szerint 2015 után történt. És akkor visszamehetünk a 90-es évekre, a szocialista vagy liberális alapítványokig, a Soros Alapítványnak a működéséig. Azért ezt nem mondhatjuk azt, hogy ez nem igaz, de a 80-as években a civil szférát azt mégiscsak elsősorban a Soros Alapítvány szervezte meg, azt pénzelte, és emlékeznek még ilyenre, a G. Macó Ágnestől kezdve, Igen. jó, tehát a G. Macó Ágnestől kezdve az Orbán Viktorig mindenkinek ők biztosítottak finanszírozást arra, hogy el tudjanak menni és tanulni tudjanak, ki mit hasznosított ebből. Tehát én ezt mindig úgy gondolom, hogy az, hogy mit használunk abból, amit tanulhatunk, az a saját felelősségünk, de hogy a lehetőséget ott kapták meg, az biztos. A 90-es években onnantól kezdve, hogy egy többpárti parlament jött létre, és ahol a keresztény, konzervatív értékek kormányzati szinten is megjelenhettek. Ugye ez a szervezet, amiről mi beszélünk, ez 96-ban alakult meg a Magyar Polgári Együttműködés Egyesület, de már előtte is voltak azért olyan szervezetek, legyen ez a Batthyány Alapítvány például, vagy akár a Századvég Politikai Iskola, amelyek nagyon komoly politikai képzőhelyekként jelentek meg, és valódi think tankekként jelentek meg, vagy a Prölle Gergely vezette Naumann Alapítvány például, vagy a Konrad Adenauer Stiftung. Tehát ott a 90-es években azt gondolom, hogy ez egy ilyen virágzó időszaka volt ezeknek a szervezeteknek, és valódi olyan politikai vitákat tudtak generálni a különböző résztvevők közül, ahol ott volt valóban minden pártnak a képviselője. Le tudtak ülni egy asztalhoz, és a cél nyilván az volt, hogy meggyőzzék a másikat, vagy úgy kerüljenek ki egy megbeszélésből, hogy elmondták azt, amit ők szeretnének, és még az is volt, hogy valamilyen egyességre tudjanak jutni. Én először, amikor azt éreztem, hogy már nem akarják meggyőzni egymást az emberek, és B már nem akarja meghallgatni se a másikat. Azt tudják, mikor volt? Tehát én a Századvégnek csináltam, a Századvég Politikai Iskola EGRI tagozatát vezettem 96-tól 2018-ig, és 18-ban azért álltunk le azzal a képzéssel, amit Közéleti Akadémiának neveztünk, mert azt tapasztaltuk, hogy aki, mondom így most pártokhoz kötődően, aki az MSZP-nek a tagja volt, és mondjuk városi képviselő, vagy polgármester, vagy alpolgármester, az azt mondta, hogy ja, hát hogyha a Bogár Lászlója, hát a Bogárt nem hajlandó végighallgatni. Már nem áll. Tehát már a hallgató válogatott az előadókban. De azért mondom, hogy tehát ez az egyik oldal volt, és a fideszes képviselő, aki úgy szintén polgármester volt, azt mondta nekem, hát ha a Surányit még egyszer elhívod Ágika, akkor mi többet ide nem jövünk. És mondom, hát de a Surányi az mégiscsak egy nemzetközileg elismert szakember, nem kell vele egyet érteni, hát ott ült tőled 3 lépésre. Kérdezd meg tőle, mondd azt neki, hogy ne haragudjon, ezzel az állításával nem értek egyet. Azt mondja nekem, meghallgatom a tévében. Ja, mondta, bocsánat, hát apám is ezt csinálja, és vitatkozik a Kálmán Olgával az Egyenes Beszédből, csak az én apukám az nyugdíjas, falun élő ember, és ez így rendben van. De azt gondolom, hogy aki a politikai életben van, hogy mégiscsak egy kicsit többet várnánk el tőle. Tehát 18-tól mi azt érzékeltük, hogy egyszerűen erre a típusú párbeszédre, hogy párbeszéd legyen, erre nincs igény. Azt mondták nekem politikusok, azt mondta, hogy Ági, azt mondja, én nem meggyőzni akarom, soha nem felejtem el a mozdulatot, hanem legyőzni. Ez volt. És azóta is ezt érzem, hogy borzasztó, és ugye ez így indult el, hogy akkor már nem akarunk egymást meggyőzni, már nem akarjuk egymást meghallgatni se, és már nem akarunk bemenni olyan helyre, ahol a másik ott van. Ez micsoda? Most komolyan, tehát hogy hol tartunk?
Tehát hol van az a fajta kulturált viselkedés a politikai közéletben, hogy legalább azt a tiszteletet, és mindenki arról beszél, hogy tisztelet, meg méltóság, mondják nekem, hogy ki nem. Mindenki ezt mondja, nem? De akkor, amikor ezt meg kell adni a másiknak, akkor ez hiányzik. Ugye? Jó, tehát a századvégből indultam, visszakanyarodok a Magyar Polgári Együttműködés Egyesülethez, ami 96-ban indult, egyértelmű konzervatív keresztény állásponttal, inkább a konzervatív polgári elemek voltak dominánsak. Két elemet emelek ki, ezt tudja, szerintem akik itt ülnek, mindenki tudja, hogy két nagyon fontos projektje volt, eseménye volt ennek az egyesületnek. A polgári gondola, amelyik ugye 31 éve minden ősszel összegyűjti a mérvadó értelmiségieket megvitatni valamit a polgári gondolának budapesti hajón, és a másik pedig az évértékelő, a miniszterelnöki évértékelő volt, amely 98-tól minden évben megadta a lehetőséget akkor Orbán Viktornak, hol miniszterelnökként, hol az ellenzék vezetőjeként, hogy mondja el a gondolatait arról, hogy ő mit gondol a politikáról és az elmúlt időszakról és a következő időszakról. Tehát én azt gondolom, hogy ha valami, akkor ez az egyesület, ez viszonylag jól meg tudta érrizni az értékeit, és nyilván itt az egyesületnek is vannak hullámhegyei, meg hullámvölgyei, nem lehet összehasonlítani, azt gondolom, azt az időszakot, amikor egy egyesületet a Mádl Ferenc vezet, és ott van mellette a Nemeskürti István, a Matolcsi János, és még sorolhatnánk a neveket a 90-es éveknek a végéről, vagy akkor, amikor nagyon lelkes, de mondjuk a politikai életben kevésbé megmért szereplők vezetik ezt az egyesületet. Most a Győri Enikőnek a vezetésével azt látom, hogy van egy aktivitás, egy fölpezsdülése ennek az egyesületnek, két olyan programmal, a sorskérdéseinkkel és a Nemzeti Minimum programnak a beemelésével szerintem egy nagyfokú mozgást tudtunk elérni a közéletben. Köszönöm szépen. Bocsánat, én szeretnék is reagálni. Tehát az, hogyha valahol nem tudott megvalósulni a vita, akkor ott hiányzott szerintem a konzervatív szemlélet is, ugyanis én azt gondolom és azt vallom, hogy a konzervatív eszmének a része a hagyományos értelemben vett vita. Tehát, hogy tudunk beszélni, nyitottak vagyunk egy másik véleményre, és tudjuk az érveket, ellenérveket ütköztetni. Ezt mindenki tudja. Nem tudom, hogy ezzel ki mennyire ért egyet. Én ezzel egyáltalán nem értek egyet. Na tessék. Én ezzel egyáltalán nem értek egyet, illetve valamiért. Én azt gondolom, hogy ez így nem igaz, tehát a konzervatívokhoz is hozzátartozik, meg a liberálisokhoz is hozzátartozik, meg az összes egész hozzátartozik. Ez szerintem egy attitűd, egy politikai kultúra kérdése, hogy ki az, aki hajlandó vitázni a másikkal, és ki az, aki nem. Egyrészt emberektől is függ, intézményektől is függ, és attól a korszellemtől is függ, amiben éppen létezünk. Tehát ez a mindezzennek maga felé hagyjuk a kezet, tehát mi tudom, hogy mi mindig jobbak vagyunk, mint a másik. Nyilván, hogyha nem így gondolnánk, nem? Tehát, hogyha nem azt gondolnám, hogy én jól csinálom a dolgomat, akkor valószínűleg skizofrén lennék, nem? Akkor miért nem csinálom úgy, hogy jó legyen? Tehát ez ilyen szempontból érthető, de nem gondolom, hogy ezt azt lehet mondani, hogy ez a konzervatívoknak a sajátja lenne. Bocsánat. Jó, abszolút elfogadom. Akkor inkább azt mondom, hogy én azt tanultam meg, és úgy nőttem fel, hogy akkor egy alapvető értékként beszélhetünk a vitáról, és azt szeretném, hogy a konzervatív gondolkodásba is be tudjuk építeni, és tovább vigyük. Megőrizzük ezt a fajta értéket, hogy a vita az fontos, és tudjunk vitatkozni. És most már volt szerencsém az MPL szervezésen belül részben becsatlakozni az említett két programba, és nagyon megtisztelve is érzem, hogy meg vagyok kérdezve benne, és örülök, hogy ilyen formán a jövőbe mutatóan valamilyen szinten már meg van kérdezve az ifjúság, de a műhelyek, a keresztény, vagyis hát inkább most maradjunk a konzervatív műhelyek jövője tekintetében, én azt gondolom, hogy nagyon fontos az, hogy még nagyobb erővel és sokkal meggyőzőbben tudjuk megmozgatni a fiatalokat. A korábbi kérdésre én nem tudok relevánsan válaszolni, de az Oliverre nagyon kíváncsi vagyok. Magam is, parancsoljon. Több dolgot is felírtam, röviden reagálnék a korábbi kérdésekre is. Az első a politika és a szakértők viszonya.
Én is úgy látom, hogy Tibor, hogy ahhoz, hogy legyen együttműködés és jó együttműködés legyen, az kell, hogy mindkét fél részéről egy nyitottság kialakuljon, és elindulhasson, kiépülhessen egy bizalmi kapcsolat. Én nekem akadémiai hátterem van, és nagyon izgalmas volt megtapasztalni, és időbe került, hogy hogyan gondolkodik akár egy szakpolitikus, hogy mennyi más dimenziót figyelembe kell, hogy vegyen egy-egy döntésnél. Megérteni azt, hogy a döntési felelősség az őt terheli, tehát hogy én adhatok neki tanácsokat, de végső soron ő fog dönteni, és hogyha nem az én tanácsomnak megfelelően dönt, akkor azt nekem el kell fogadnom. És azt gondolom, hogy a politika részéről is azok, akik megértik azt, hogy mire használhatják a tanácsadókat, a szakértőket, azok közép-hosszú távon versenyelőnyhöz fognak jutni. A második az ideológiai törésvonalak. Nekem az a véleményem, hogy a 2008-as gazdasági válságot követően ezek markánsan átalakultak. Maga a 2008-as gazdasági válság és az azt követő válságok is egy erősen globalizált világba csöppentek bele. Mondhatjuk az egyes válságokra, mondjuk a 2008-as válságra is, hogy a globalizáció egyfajta következményei, és ennek megfelelően a fő kialakult törésvonal szerintem az elmúlt több mint 15 évben az a szuverenista, föderalista törésvonal volt, és én azt gondolom, hogy ez a törésvonal ez a továbbiakban is meg fog maradni. Tehát, hogyha körbenézünk akár itt Európában, és megnézzük, hogy Franciaországban, Németországban, vagy akár Lengyelországban ilyen politikai viták zajlanak, és hogy mi az, ami tematizálja igazán a politikai pólusokat, akkor én ezt tartom a legmarkánsabbnak. És azt gondolom, hogy ez a megatrend ez folytatódni fog. A harmadik dolog a párbeszéd. Én ezzel nem értek egyet, vagy nem teljesen értek egyet azzal, ami elhangzott szerintem. Viták, bocsánat, nem is csak a párbeszéd. Szerintem az elmúlt években voltak viták, és voltak platformok, ahol lehetett vitázni. Én magam is nagyon sok szakpolitikai vitát folytattam különböző helyeken. Aki szeretett volna ilyen típusú párbeszédben kezdeni, az megtehette, és hát itt fel lehet sorolni, tehát például mondjuk a Transit, ami minden nyáron egy nagy fesztivált szentelt ennek, hogy közéleti vitákat bonyolítson le. Ellenzéki résztvevőkkel. Így van. Voltak olyan tévéműsorok, ahova ellenzék és kormányzat részéről is, vagy az azokkal szimpatizáló szakértők részéről is el lehetett menni. Ami mondjuk itt is csak a saját példámat, vagy a személyes benyomásomat tudom eldönteni, nekem az volt a fő vezérelvem, hogy azokra a vitákra mentem el, ahol azt éreztem, hogy abból tartalmilag kisülhet valami. Tehát a régi napkeltés stílusban az, hogy elvágjuk élő adásban egymás torkát, annak nincs sok értelme. De szerintem voltak olyan lehetőségek, olyan helyek, ahol lehetett értelmes vitákat is folytatni, és én azt remélem, hogy a következőkben is megmaradnak ezek a platformok. Amivel kapcsolatban bizonytalanabb vagyok, hogy a társadalmi igény az mennyire lesz erős ezekre, mert ugyanakkor azt tapasztaltam, hogy mondjuk azokban a műsorokban, ahol mélyebb szakmai viták folytak mérsékeltebb szereplők között, azoknak a nézettsége az általában nem volt olyan magas. Úgyhogy ezzel kapcsolatban bizonytalan vagyok, de hogy platform lesz rá, az szerintem adott már csak azért is, mert az egész média az demokratizálódik, tehát most már valaki egy telefont bekapcsol, leül egy másik emberrel egy asztalhoz, azt fel tudja venni és ki tudja rakni a közösségi média felületeken. Én is úgy látom, hogy ha a közönségi, a lakosság igény felől nézzük, nem nagyon érdeklik az ideológiák. Elegük is volt belőle az embereknek, nem is értik, hogy mi az, hogy konzervativizmus. Azt hiszik, hogy valami maradiság, miközben az egyik legkorszerűbb és legfrissebb nézetrendszer.
még hogyha Arisztotelészhez vissza is tudunk nyúlni. Tehát ez egy korszerű nézetrendszer, de a lakosságot ez nem olyan érdekli. A leegyszerűsített üzenetek, a leegyszerűsített platformok, azok jól értelmezhetők. Tehát, hogy most úgy osztjuk fel a világot, hogy, meg a magyar politikai palettát is, hogy patrióták és globalisták, az egy világosan érthető. Ugye a patrióta az nyilván azt jelenti, hogy a nemzeti közösség és saját ország pragmatikus érdekei szerinti működést jelent. Ez érthető, és ezt látjuk az egész világban. De mondjuk éppen a legnagyobb magyar kormányzati gyakorlattal vagy tapasztalattal rendelkező párt meg átesett egy csomó változáson. Emlékeznek még? 1990-ben liberális pártként lépett be a közéletbe a Fidesz. De akkor a liberális nem azt jelentette, mint 10 évvel később, az a diktatúrával és a szovjet rendszerrel, a kommunizmussal szembeni szabadságpártiságot jelentette. Azóta látjuk, hogy az a fajta liberalizmus, amit látunk szerte a világban, az egy pusztító, romboló, valami ideológiává vált, és leépíti az identitást, a szellemet, legyöngíti, atomizálja, szétveri a társadalmakat. És egy ilyen értékorientált helyett egy érdekorientált, meg élményorientált társadalmak jöttek létre. Nem véletlen, és akkor kereste a Fidesz is a saját identitását. 92-ben volt, talán Tibor, te még emlékezhetsz rá, akkor még a Fidesz a liberális internacionálénak volt a tagja, és vezető pozíciókat töltöttek benne fideszes politikusok. Akkor Németh Zsolttal, meg még talán másokkal kimentek Prágába a liberális internacionál vagy nemzetközi nagy kongresszusára, de vittek magukkal egy határozati javaslatot. És arra akarták rávenni az internacionálét, a liberális internacionálét, hogy adjanak ki egy nyilatkozatot a nemzeti kisebbségek védelmében. Mert Magyarország évtizedek óta azt tapasztalta, hogy a saját nemzeti kisebbségeinek folyamatosan a felszámolása zajlik, és ezzel ellen egy liberális internacionálnak föl kellene lépni. Mellettük ezen a kongresszuson részt vett a Szabaddemokraták Szövetsége, partnerként számítottak rá a Fidesz küldöttség tagjai, hogy majd mellé állnak a magyar ügy mellé, elhatárolódtak tőlük, napirendre vették a témát, hátat fordított a Fidesz delegáció, hazajött, meg se várta a kongresszus végét, ott hagyta őket, és pár hónap múlva egy olyan Fidesz kongresszust indítottak, ahol a saját önmeghatározásukat korrigálták. Azt mondták már, hogy nemzeti elkötelezettségű liberális párt vagyunk. Tehát itt egy ideológiai, szellemi platformváltás történt, és bekerült egy olyan nemzeti közös minimum, hogy a határon túli magyarokkal együtt egy közösséget képez a magyar nemzeti közösség. És ezt a többi politikai erő nem támogatta. És innen indult el, a parlamentben majdnem be se jutott egyébként még 94-ben a Fidesz, éppen hogy átlépte a bejelölési küszöböt, de erről a nemzeti identitásra való váltás vitte őt át egy másik szellemi pályára, fölismerve azt, hogy igenis tisztességes fölismerni, ha fölismerjük az igazságot, tisztességes változtatni. És változtattak, és aztán a konzervatív, nemzeti és keresztény irányvonalban stabilizálódott gyakorlatilag már 30 éve ez a politikai közösség. Ezt ma nem látjuk a többieknél, hogy ez hogy zajlik. Az úgynevezett ellenzékiek, akik baloldalinak, mert nem tudom minek voltak tarthatók, meg kiestek a parlamentből is, a Tiszánál semmiféle szellemi, ideológiai önazonosság nem világlik a gyűlöletbeszéden kívül. Úgyhogy maradt egyelőre a parlamentben két nemzeti és keresztény értékek iránt elkötelezett politikai erő, a Fidesz mellett még a Mi Hazánk, amelyik ezt következetesen képvisel, és végre itt megjelent tegnap Dúró Dóra is, és nagy szeretettel és nagy élvezettel hallgatta is a közönség, és mindig volt itt egy üres székünk is, mert az a tiszások is meg voltak hívva ezekre, most is megvannak a beszélgetésekre, de az ő főnökük letiltotta a részvételt. Így nem lehet párbeszédet folytatni, ők most még élvezik a hatalomnak ezt a gyűlöletre épített mély repülését, és ebben tobzódnak.
Nyilvánvalóan ennek egyszer vége lesz így vagy úgy. De most a kérdésem a többiekhez az, hogy ebben a szellemi zűrzavarban is, ilyen erőszak légkörében lehet-e szellemi szilárdsággal közéletben részt venni és politikát vinni? Nekem nem, mert ki vagyok tiltva. Ugye voltam már 12 évig országgyűlési képviselő, ezért én már nem lehetek, mert mi lehetek helyi képviselő, bocsánat, és egyelőre polgármester, aztán meglátjuk, hogy hogyan alakul ennek a szabályozása. De szerintem a zűrzavarban csak szilárd nézetrendszerrel lehet boldogulni. Tehát az éppen azért, mivel ha minden változik, ha minden átalakul, akkor felértékelődnek a fix pontok az ember életében. És nagyon nehéz, a politikában mindig az egyik legizgalmasabb kérdés az, hogy mennyiben tud úgy, ugye egy politikusnak mindig alkalmazkodnia kell a változó körülményekhez, hiszen új ügyek jönnek, régi ügyek új megfogalmazásban, és a többi, és a többi. Azaz mindenki változik, akárhány politikus nézünk a pályája során, azt láthatjuk, hogy sokat változnak, de meg tudják-e őrizni mégis az önazonosságukat a nagy változásban. És ugye azt tartjuk hiteles politikusnak, aki annak ellenére, hogy éveken vagy évtizedeken keresztül különböző helyzetekben kell állást foglalni, a döntést hozni, és ezek a döntések adott esetben nem ugyanazok a döntések, vagy nem is egy irányba mutatnak, ennek ellenére akkor tartjuk hitelesnek, ha mégis látjuk az önazonosságát, hogy nagyon nehéz pontosan meghatározni, hogy mi az az önazonosság. De többek között az, hogyha az eszméi, a világnézete, az értékei, vagy a szellemi tartóoszlopai ugyanazok, vagyis rá lehet ismerni szerencsés esetben egy 1992-es Orbán Viktorra egy 2026-os Orbán Viktorban is, vagy egy 2002-es Navracsics Tiborban, egy 2026-os Navracsics Tiborra. És ezek a hiteles politikusok. Akiben nem lehet ilyenre ráismerni, az egy hitelét vesztett politikus lesz. És ebből adódóan a politikai versenyben is hátrébb sorolódik, hiszen azt láthatjuk, hogy azért a választópolgárok elég pontosan meg tudják jelölni, hogy mely politikusokat tartják hitelesnek és nem, és a hiteles politikusokat preferálják. Most itt egyébként az intézeteknek is szerepe van, meg a képzésnek is szerepe van, mert ők segíthetnek megtartani a politikust hiteles politikusnak. Hogyha az ő világképéhez, az ő nézetrendszeréhez adnak egyébként racionális érveket, segítséget, szakmai hátteret, akkor valószínűleg sokkal tovább hiteles tud maradni egy politikus, mint hogyha egyébként teljesen csak a saját kút főjére hagyatkozva. Én egy kérdéssel egészíteném ki azt, amiről a Tibor beszélt, hogy látjátok azt, hogy a jelen állapotban a meglévő tinkenkeknek milyen túlélési esélyei vannak? Ugye április 12-e óta azért azt látjuk, hogy legyenek azok médiaműhelyek, legyenek azok alapítványok, legyenek azok civil szervezetek, akik ilyen típusú dolgokkal foglalkoztak. Nagyon-nagyon sokan ezek közül padon vannak. Tehát ha látjuk a Batthyány Alapítványt, nem tud működni, és akkor nem sorolom fel az összes szervezetet, amiről azt látom én legalábbis, hogy megkérdőjeleződik a léte máról holnapra, hogy ehhez hogy viszonyul az, amiről beszéltem. Érdemes azért megnevezni. Tehát az MCC-nek van itt egy képviselője, az előző panelunkban nagyon eredményesen szerepelt a fiatalember. Őt is majd kapacitálom arra, hogy beszéljen arról, hogy látja az MCC túlélésének a lehetőségére az alatt tapasztalatról, hogy átélte a Matthäus Corvinus féle képzőhelynek a szellemét és a működési gyakorlatát. Hívtuk ide az Eszerházy János Akadémia vezetőjét, aki a felvidéki magyar fiataloknak kínál egy közéleti képzést. Gubik László akadályoztatás miatt nem tudott itt lenni, mert egy időben
a miniszterelnökkel van egy találkozó, az ex-miniszterelnökkel van egy találkozó, tehát nyilvánvalóan ott kellett lenni, és akkor még van a KDNP-nek is van képzőhelye, talán a századvég is folytat még valamilyen fajta képzési programot, és mindenki azzal szembesül most, hogy várja, hogy ledarálják-e, ellehetetlenítik-e a működést, jogilag vagy pénzügyileg, tehát hogyan lehet ezt valóban túlélni, hogy közelebb kell húzódnunk a civil világhoz, és valahonnan máshonnan forrásokat szerezni, vagy hogy lehet olyan támogatókat most bekanalizálni, amikor éppen be akarják folytani, el akarják venni a levegőt a nemzeti, keresztény, konzervatív vagy patrióta szellemi központoktól. Van-e egyáltalán túlélési esély ilyen körülmények között? A századvég helyzete szerencsére stabil, és nagyon nagy ambíciókkal állunk az előttünk álló időszaknak, tehát szerintem intellektuálisan egy olyan vákum nyílik meg. Részben azért, mert a Tisza, ahogyan ez az előbb elhangzott, ideológiailag teljesen üres. Részben azért, mert a következő időszakban szerintem új témák fognak fölmerülni, a régi témák újra keretezve fognak felmerülni, hogy ott bizony elkél majd a gondolat, és mi szeretnénk aktívan és intenzíven részt venni ebben a munkában. Az előbbi témához kapcsolódóan még annyit hadd mondjak el, hogy a műhelyek perspektívájából sem hiszem, hogy lehet értéksemlegesen think tanket csinálni, vagy intézetet csinálni. Úgyhogy mi ragaszkodni fogunk az értékeinkhez a továbbiakban is. Arról most látom, hogy elindult egy gondolkodás, hogy a meglévő értékkészletből milyen súlypont áthelyezések valósulnak meg. Itt a személyes véleményemet tudom elmondani. Szerintem mivel ezek a politikai törésvonalak ezek megmaradnak és megmaradtak, ezért annak a patrióta szemléletnek, ami az elmúlt években is egyfajta vezérelve volt a politikai közösségnek, annak meg kell maradni, és a következő időszakban is célszerű ezt az értékkészletben egy megkülönböztetett súllyal követni, akár közösségi, akár műhely szinten. Hát azért mindenképp kihívásokkal teli időszak következik most. Hogyha jogilag el van lehetetlenítve egy szervezet, akkor az diktatórikusan meg lett szüntetve. Tehát akkor ott azt kell kitalálni, hogy új néven hasonló munkát végezni, hogyan és miként lehet. Az meg, hogy a pénzügyi kihívások lesznek, hát benne van a pakliban, azt hiszem, hogy kreatívnak kell lennünk, és ki kell találjuk azt, hogy milyen úton és hogyan tudjuk megvalósítani a fennmaradásunkat és a fejlődésünket. De itt én kiemelném azt, válaszolva Ágnesnek, hogy talán már érintőleg beszéltünk erről, de elengedhetetlen az, hogy ezek a szervezetek, műhelyek, think tankek összehangolják egy picit a munkájukat, és váltvetve együtt gondolkozzunk, együtt dolgozzunk. Hát én ebben viszonylag kevesen, én nem vagyok ilyen kutatóintézetben, de mielőtt 2010 előtt is ezeknek az intézeteknek egy része élt és meg volt piaci alapon. Századvég például piaci alapon működött és fel tudta tartani magát. Azt nem tudom, hogy azok az intézetek, amelyek 2010 és 26 között jöttek létre, és meglehetősen bőkezű támogatást kaptak a kormánytól, a mindenkori kormánytól, ők gondoltak el nehezebb napokra, tehát hangyák voltak-e, vagy tücskök. Tehát ez most ki fog derülni rövidesen. Az a gyanúm, hogy inkább tücskök. Jó, de ez akkor nem a mi felelősség. Igen, zenélni könnyebb volt, senki nem számított nyilván erre. Igen, tehát nehéz a helyzet. Hadd szólítsam be Katona Illést, aki a Nívó Egyesületnek a vezetője, és az MCC-vel tartós kapcsolatban volt, hogy ő hogy látja az egyik legnagyobb, ilyen legkiterjedtebb képzési hálózattal rendelkező
MCC-vel mi lesz most. Tudom, hát el van engedve. Már megbeszéltük. Köszönöm szépen a megszólítást. Én is üdvözlök mindenkit. Ide lehet. Jó, oké. Ilyen cserélődünk. Most folyamatosan majd. Igen. Beugróként. Szóval én 2019 óta vagyok tagja az MCC-nek, még azelőtt, hogy ez a nagyobb feltőkésítés megtörtént volna, középiskolásként csatlakoztam, és szerintem az MCC az egyik legkiválóbb szellemi műhelye volt, és jelenleg is az országnak. Kiváló emberek voltak előtte is ott, maga a középiskolás program is talán a legjobb tehetségprogram volt biztosan, amikor én oda jártam. Egyedül olyan tehetséggondozók versenyeztek vele, amik rendkívül drágák voltak. Tehát például a Master Intézet, ami az urbánus külföldre készülő liberális értelmiségnek az egyik képzőhelye, szakmailag hasonló kiválóság, csak ott fél évenként 1 millió forintot tandíj. Tehát, hogy azért ezt nehéz összehasonlítani. Én akkor láttam egy olyan tendenciát az évek alatt, hogy az intellektuális, tehát a szellemi nyitottság, a növekedés, a szellemi növekedésre való igény bizonyos pontokon háttérbe szorult, és sokan egyfajta politikai másszólétraként fogták fel mind a diákok, mind a oktatók, munkavállalók közül, és nem biztos, hogy egyébként ez egy tényleges másszólétra volt, tehát nagyon kevés pozitív példát tudnék erre mondani. Az, hogy mi lesz vele, azt nem tudom. Azt látom, hogy mindenki egzisztenciális bizonytalanságban van, százak, akik bent laknak, százak, akik ott dolgoznak, szerintem ez egészen elfogadhatatlan. És én bízom benne, elvileg ugye most jogszabályilag valami olyasmi, hogy folytatni fogja az állam mind az oktatási, mind a kulturális tevékenységet, hogy hogyan, azt még erről tényleg fogalmam nincsen. Szerintem, ami nagyon-nagyon fontos, és rengeteg jó példát is tudnék mondani az MCC-n kívül, ahol egyrészt egyetértek az előttem itt ülővel, hogy az erős értékek egy think tanknél nagyon fontosak. Tehát az, hogy legyenek bizonyos lefektetett alapértékek, amivel az ember érzi azt, hogy tud azonosulni, és akkor csatlakozik vagy nem. És ezeket következetesen, tehát hogy nem csak akkor, amikor ez politikailag kényelmesen, következetesen képviselni. A másik pedig ez a fajta szellemi nyitottság, tehát aminek része a párbeszéd, a vitaképesség, és része az is, hogy a szakmai munkát azt nem a politikai megfelelési kényszer, hanem az értékek alapján az új gondolatok, a jövőkép kitermelése határozza meg. Nekem 2 ilyen nagyon kedves példám van, az egyik a Jezsuita Szakkollégium, ahol én nem járok, de sok barátom jár. Nyilván ez egy más műfaj, mert ez egy egyházi műfaj, de ott egy nagyon-nagyon jó közösségépítés, egy nagyon jó szakmai munka is zajlik. A másik, ahol én is jártam, az egy nagyon kis intézet, a Szent István Intézet, ki az, aki hallott már róla. A KDNP-hez köthető kis intézet egy fél éves szabad egyetemet, kereszténydemokrata szabad egyetemet indított el, 8-an voltunk benne, és hát közel nem akkora méretű, mint az MCC, viszont mind szakmailag, mind értékrendileg azt éreztem, hogy olyan képzésnek vagyok a részese, ami következetes, és a szakmai növekedésnek az igénye van benne, és én azt tartom fontosnak, és azt kívánom magunknak is, hogy ebben tudjunk növekedni, és azok a szellemi műhelyek, amik remélhetőleg vagy megmaradnak, vagy újra nőnek, azok ezeket az értékeket, a szellemi nyitottságot és a következetességet tudják képviselni. Köszönjük szépen. Hát már 2 évvel ezelőtt fölmerült az, ami Ági az előbb már célzott, hogy valamilyen fajta együttműködési platformot érdemes lenne létrehozni a különböző ilyen szellemi műhelyek, képző műhelyek között. Nem tudom azt hogyan értékelitek, hogy láttok ebben realitást, földrajzi távolságok vannak, ugye a fenntarthatósági problémákkal küzdködünk, hogy aktuális egy ilyen összefogás, egy ilyen közös gondolkodásnak az előkészítése, egyáltalán szükséges-e, hogy a szellemi, lelki stabilitás mellett ezek a személyi és szervezeti kapcsolódások is valamilyen fajta ernyő szerveződésként létrejöjjenek. Szerintem ezt a szükség életre fogja hívni, hogyha ha ilyen helyzet adódik, hogy össze kell fogni ezeknek a szervezeteknek. A jó szándék önmagában itt szerintem kevés, mert könnyebb külön, mint együtt. Tehát az ember, amíg könnyebb külön,
addig külön fogják csinálni, a dolog racionalitása így alakul, de amikor nehezebbé válnak a körülmények, vagy olyan feladatok jelennek meg egy szervezet előtt, ami meghaladja a kapacitásait, akkor az együttműködés, meg az összefogás is létrejön. Hát itt megvan a személyes kapcsolat, ez látszik, hogy ez ugye a legnagyobb akadály az szokott lenni, hogy az embereknek le kell ülniük az asztalhoz, és el kell fogadniuk egymást, hogy együttműködjenek. Én itt ezt a feltételt teljesülni látom, tehát innentől kezdve tényleg szerintem viszonylag könnyen összehozható egy együttműködés is. Én egy picit hozzászólnék, ez nyilván biztos, hogy sok esetben könnyebb külön, de látni sajnos olyan negatív példákat, hogy gyakorlatilag egymás munkáját nehezítik ezen szervezetek, ugyanazt a témát, ugyanarra a napra szerveznek eseményt, stb. Tehát, hogy azért valamilyen szintű összehangolásra szerintem szükség van. A téma nem baj, hogyha ugyanarra a napra, az baj, igen, de hogyha ugyanazzal a témával foglalkoznak, aztán hogyha az MCC foglalkozik a századvégű, vagy az Aquinas Centrum, az 3 különböző eredményt hoz ki ugyanarról a témáról is, és kiegészítheti az egészet, de itt van, hát a koordináció fontos. Hát nem vagyunk döntéshozói helyzetben, de a szándék az nyilvánvalóan ebbe az irányba, meg valóban a Tibor is, ahogy mondja, a szükség az meg fogja hozni ezt az együttműködést. Ágnes, még ha ezt szeretnél valamit, akkor majd mondd el, és kérem a közönséget is, hogy tegyék fel a kérdéseiket, vagy számoljanak be olyan tapasztalatokról, élményekről, ahol ilyen szellemi műhelyek, közösségeknek a csiráival találkoztak, és szeretnék megmutatni magukat, vagy fölhívni a figyelmet, vagy egyáltalán létezésről beszámolni. Köszönöm, és parancsolj! Köszönöm szépen. Akkor visszatérve arra a kérdésre, hogy szükség lenne valamilyen típusú koordinációra és összefogásra, vagy hogy hogyan tovább egyáltalán a think tankeknek a világában. Azt tudom mondani, hogy akkor, amikor a továbbélést, azt onnan közelítjük meg, hogy van-e erre pénz, és van-e finanszírozás, akkor ez egy racionálisnak tűnő megközelítésnek látszik, de azt gondolom, hogy ilyenkor mindig beleesünk egy útba, mert a válasz az az, hogy persze nincs erre finanszírozás, akkor innentől kezdve ne is gondolkodjunk róla. Ha vannak terveink, ha van egy megfogalmazott cél, hogy mit akarunk csinálni, az én sok pár éves tapasztalatom a civil és az akadémiai világban is azt mutatja, hogy mindig meg lehet találni hozzá forrást. Csak kell, hogy legyen egy olyan motor, amelyik azt mondja, hogy ő fölvállalja, hogy megszervezi, hogy összehívja, hogy koordinálja. És amíg ezek nincsenek, tehát amíg nincsen ez a motor, addig sajnos addig csak így állunk és nézünk egymásra és várakozunk. Most mondok egy politikai példát, jó, csak azért, hogy így hergeljem a közönséget is egy kicsit. Nem megyek nagyon messzire, hiszen most volt itt az alkotmányosság kérdésében egy elég durva beavatkozása a jelenlegi kormánypártnak, azzal, hogy az államfőt eltávolították. 42 jogász a másik oldalon megtalálta egymást hirtelen, és kiadtak egy közös nyilatkozatot. Igaz? Igaz. Hol vannak a mi jogászaink? Az a 200-500, akik különböző szervezetekben, különböző intézetekben éltek az előző 10 évben, és kapták onnan a fizetésüket, ők hol vannak? És akkor erre azt a választ kaptam, amikor föltettem ezt a kérdést, hogy hát nem hívta össze senki. Tényleg? Tényleg? És igaz, hogy ott volt a Pokolbüle nyilatkozata, a Stumpfnak, a Hadpéternek, és fel tudjuk sorolni a neveket, és mégse volt egy ilyen, ami egy kiállás lett volna, hogy de ember, hát itt vagyunk ezen az oldalon is. És itt vannak a nevek, akik aláírják. A think tankeknél én ugyanezt érzem, tehát ha akár a mi szervezetünk, akár a Századvég Alapítvány, akár más, akár közösen vállaljuk azt, hogy a közeljövőben elkezdjük ezeknek a konzervatív műhelyeknek az összefogását, a megszervezését, a kidolgozását annak, hogy milyen témában, hogyan tudunk fellépni külön-külön és közösen, ugye, amit a másik oldalon nagyon gyönyörűen tudnak csinálni. Tehát földobnak egy témát, és az
olyan szinten végigmegy az egész kommunikációs platformon, hogy mással se lehet találkozni. Itt földobunk egy-egy témát, hát ha vért veretéket izzadunk, akkor talán a konzervatív sajtó egy része talán lehozza, de hogy aztán ebből nem lesz semmi, az teljesen biztos. Tehát valamit ki kell, hogy találjunk, hogy ez ne így működjön, és elfogadom, Tibor, könnyebb sokszor egyedül, mert ott nem kell olyan sok emberrel leülni és megbeszélni, hogy akkor hogyan menjünk tovább, de hogyha erőt akarunk mutatni, akkor én szerintem ez csak a hálózatosodással képzelhető el. És azt is gondolom, hogy miután elfogadták azt a törvényt, hogy korlátozták a választási lehetőségét a képviselőknek, hogy hány év után lehetnek képviselők és hány év után nem. Ezzel az új helyzettel kell szembesülnünk, hogy föl kell készülnie egy olyan generációnak, egy olyan csapatnak a következő választások előtt, hogy ha kell, akkor be tudjanak lépni, és olyan módon tudjanak belépni, hogy felkészültek legyenek. Mert innentől kezdve a mi oldalunkon ez lehet az egyedüli, szerintem az egyedüli válasz arra, ami a másik oldalon zajlik, hogy azt a felkészületlenséget, amit ott látunk, azt a mi oldalunkról egy felkészültséggel, nyilván nem 3 hónap alatt és nem 2 év alatt, de itt az idő, hogy föl lehessen készíteni egy olyan új generációt, aki a régieknek, akiket most kitiltottak, mégiscsak a támogatásával és együttműködésével sikeresen tudják fölvenni azt a harcot, ami a politikai térben megnyílt. Köszönjük szépen, a zárszók előtt még kérdezem a közönséget, hogy ki szeretne hozzátenni gondolattal a beszélgetéshez. Tessék, parancsolni. Pécsről vonatoztam ide, és egy dolgot szeretnék mondani a legutolsóhoz. Valaki megkereste Petrétei Józsefet? Igen. Ő jött ide? Nem ide kerestük meg, hanem mikor volt a szavazás? 13-án? 13-án volt egy alkotmányozási kerekasztal, amit az Egyesületünk szervezett, és oda fölkértük őt, hogy jöjjön el és mondja el ott a gondolatait. Nem zárkózott el attól, hogy közreadjuk a gondolatait, de nem vett részt a vitában. Most mert tudnék ez utána. Mert tudnék, nem csak Pokol Béla szólt fel ellene, nem utána beszélnek, előtte. Tudom, mi most, tehát én friss vagyok Pécsről, nem véletlen, hogy Petrétei József is bekerült a Hak Péter és a Pokol Béla vonalba. Ő is éles szavakkal idézett. Tudni kell a hátteret. A Pécsi Egyetemnek a közgazdász és jogász karában a Tiszának masszív győzelme van. Le is hívták ugye azt a nagy tudóst, aki 50%-os alkotmánymódosítást akart, stb. Tehát minden, sőt, az egyetemi hallgatók le is léptek a Tiszába, és tevékenyen részt vettek az értelmiségi műhelyükben is. Tehát van ilyen, csak kíváncsiak, hogy hogyan tudnak érvényesülni másképp is. Tehát a pécsieket ilyen szempontból fontos az, hogy sajnos mindig vannak olyanok, akik egy Pécsi Egyetem is ilyen sajnos, ez a jog és közgazdasági kar, aki ilyen tendenciákat van, ezt kellett volna a pécsi Fidesznek annak idején, erős volt a pécsi Fidesz akkor még, kompenzálni, és hogy ne alakuljon ez ki ez a helyzet. Sajnos kialakult, ez nem éves program, évtizedek program, meg lehetett volna akadályozni, hogy ennyire fejlődjön a Pécsi Egyetem. A fideszesek nem tették meg ezt, sajnos. A másik dolog pedig az, hogy mindenképpen fontos, nekünk csak ének is egy szervezetet képviselek, méghozzá a Recski Szövetséget. A Recski Szövetség dél-dunánti elnökeként tudom mondani, hogy mi most Tar Zoltánra vagyunk utalva, tehát gondolják bele azt a felelősséget, a történelmi felelősséget, hogy már meghaltak a recski rabok közül mindenki, már az utódok közül is sokan elmentek, mi vagyunk ráutalva, és a fiatalokra vagyunk utalva. Én a Kereszténydemokrata Néppárton belül én 21 éveset is bevontam a mi vezetőségünkbe, tehát mi az utánpótlásunk megvan a recski
Recski Szövetségben. De ugyanúgy van a Pufoszban is, 56-os szövetségben, semmi ezekre a hagyományos szövetségek húztának át arra a szintre, hogy már a hagyományőrzést kell folytatni, mert nem a egyéni sérelmet, mert azok már elbújtak. Tehát tovább kell vinni a védét, és erre sajnos most a Tarzoltára vagyunk utalva, hogy egyáltalán a recski metodika, még egyet mondom, a Fidesz egy elbaltázott, nagy ívű, rossz programot csinált, hogy a recski tábort hogyan lehetne felújítani. Milliárdos programot belebuktak, semmit csinál, nem valósult meg belőlük. A Fidesz egy-két éve már bolykottálja a szeptemberi recski megemlékezést. Egyetlen egy magas szintű politikus, beleértve a nagy pécsi országgyűlési képviseletet, én személyesen kértem meg, hogy jöjjön el tavaly mondja a beszédet, azt se vállalta. A honvédelmi miniszter tavaly előtt nem adott buszt arra, hogy a gimnazistáimat a gimnáziumban el tudjam vinni buszra. Tavaly a kereszténydemokrata néppártnak kellett adni buszt, hogy el tudjuk vinni, és tudjuk volna koszorúzni. Tehát ilyen dolgok voltak sajnos. Tehát mi is ilyenekkel vagyunk túlélők, hogy vajon Tarzoltán kegyelmére vagyunk utalva, hogy mit mond majd nekünk Tarzoltán, és azokat, hogy tudjunk megfelelő, a recski táborba megfelelő személyzetet biztosítani, a barakok felújítását legalább minimális szinten tudjuk megcsinálni, múzeumokat meg tudjuk csinálni, ezt megcsináljuk. A Pufosz meg a többi 50 még rosszabb helyzetben van. Sajnos a Tarzoltánra kell utalni, most az ő kegyelmében vagyunk most. Ja, hát ez nagyon nehéz helyzet, és valóban elgondolkoztató, hogy ilyen hibákat hogy lehet elkövetni. Nyilvánvalóan nem tehetünk mást, mint hogy újra kell gondolni az egész szerepkörünket, lehetőségeinket és a törekvéseinket. Az időnk lejáróban van, úgyhogy zárszóra kérem a kollégákat. A fiatalember külön jelentkezett Illés, hogy szeretne még egy gondolatot megosztani, de még a nézők között is, ha valakinek van gondolata, akkor jelentkezzen, kérem. És akkor most Katona Illésé a szó. Ott, bocsánat. Jó, ja? Lépjen bejebb. Akkor először tessék itt egy mikrofon. Tiszteletem, Lukács László vagyok, és azt gondolom, hogy átléptünk egy olyan világba, ahol ez a teljesen független, objektív, liberális nézet, hogy mindenkire ugyanaz vonatkozik, ez szerintem elmúlt. Értem ezt úgy, hogy hasonlatként mondom. Gyakorlatilag ahogy a migráció meg a muszlim vándorol be Európába, a saját értékrendünket fordítja el velünk. És az, hogy ezen változtatni kell, hogy mert ebben a történetben én azt gondolom, hogy vesztésre állunk Európa szinten. És ugyanez az időszak érkezett el Magyarországra, szóval valahogy egy kicsit így erősebben is kéne mondani így a jó néhány dolgot meg történetet, de valahogy meg kell változtatni magát a értékrendi környezetet, amiben így a jelenlegi politika is megy. Így szavakban, értékekben, mert azt gondolom, hogy volt az ellenzék, és hányszor volt az, hogy a saját dolgainkat, meg nézeteinket fordították mi ellenünk. A másik vele meg az, hogy nézzenek hajóágyuk, nem tudom, hogy okit nevel szórakoztat, elszabadult hajóágyuk. Köszönjük szépen! Hát a vége felé nyilván arra evidens következtetésre jutunk, hogy együttműködés nélkül ezt az időszakot nem lehet túlélni. A szellemi, lelki, ideológiai, értékrendi stabilitásnak a műhelyeit fönn kell tartani, erősíteni kell, mert különben nem lesz életképes és aktivitásra képes olyan politikai erő és közösség, amely talpon tud maradni és ellen tud állni annak a nemtelen viharnak, amit most átélünk. Kérem szépen, hogy zárszóként akkor tessék.
Köszönöm szépen, nem szeretnék visszaélni az idővel. Nekem hallgatóságként is nagyon érdekes volt ez a panelbeszélgetés. Katonai Illés vagyok, az előző panelben a fiatalok és a generációk közötti konfliktusokról és párbeszédről beszéltünk. És nekem az egyik következtetésem az volt, hogy egymásnak a figyelmes meghallgatása ítélkezésmentesen, ami nem jelenti azt, hogy mindenben egyet kell érteni. Ez volt az egyik következtetés. És nagyon röviden szeretnék hozni egy szerintem jó példát. Az a közösség, amit a mi egyesületünk formálisan képvisel, az 2021-ben jött össze, és generációs alapon szerveződünk, egy ilyen önképzőkör formájában, tehát vannak benne konzervatívok és liberálisok is, és nagyon-nagyon sok mindenben nem értünk egyet, viszont találtunk olyan dolgokat, amik számunkra akár közös alapként is szolgálhatnak, és maga az a szellemi pezsgés, amit elindítottunk egymás között, az, ami egybe tartja a közösségünket. 2024 óta szervezzük meg a közéleti ifjúsági találkozót minden évben, bocsánat, 23 óta. Ez egy 40-50 fős ifjúsági konferencia minden évben másik helyszínen, vegyes világnézetű fiatalokkal, és az egyetlen egy célunk az, hogy vitatkozzunk szakértőkkel, politikusokkal, tehát olyanokkal, akik hozzá tudnak adni a beszélgetéshez, vitatkozzunk egymás között is éjszakába hajnalig menően, és azok a barátságok és azok az intellektuális, teljesen szabadon mindenféle véleménnyel, amik megalakulnak, azok tartják össze utána. Később, hogyha mondjuk arról van szó, hogy a határon túli magyarokért kell kiállni, ugye januárban tartottunk egy tüntetést a Danes dekrétumok kapcsán Budapesten, akkor össze lehet hívni ezeket az embereket. Felszólalóként, önkéntesként pedig nagyon különböző világnézetűek vagyunk. És én azt gondolom, hogy az elmúlt másfél-két évtizedben a jobb oldalon minden nagyon centralizált módon történt, a bal oldalon vagy a jobb oldalon kívüli világban pedig a decentralizáció volt az egyetlen út, hogy az emberek megpróbáltak kapcsolódni. És az a fajta hálózat, ami kialakult, amit Ágnes nagyon jól illusztrált, hogy milyen gyorsan és milyen koordináltan történnek politikai megnyilvánulások. Szerintem ezt a fajta, a közösségi szolidaritásnak ezt a fajta kultúráját, a szellemítésén, a viták révén, a találkozások révén, ezt ki lehet alakítani, ez egy létrehozható, fejleszthető, nekem fantasztikus, én először vagyok tusványos, azt hiszem ez egy fantasztikus dolog, és szerintem a következő években ezt érdemes erősíteni, és annak lesz eredménye. Köszönjük szépen, azt hadd mondjam el, hogy nyilvánvalóan kell a különböző szerveződések között közös pontokat találni. A nemzeti érdekképviselethez, mi is ott voltunk egyébként az akadémiánk hallgatóival a Benes dekrétumok elleni tüntetésen Pozsonyban, februárban. Na hát akkor meg nem ismertük akkor egymást, de egy tüntetésen voltunk, tehát megvannak azok a közös akció lehetőségek is, amelyek egybe kapcsolhatnak bennünket. Hogyan zárjuk le akkor ezeket a gondolatokat? Tehát azt gondolom, hogy nagyon fontos az alapvető értékbe tényleg belekapaszkodni, és ennek a legstabilabb és évezredek óta közvetítője ez a kereszténység, úgyhogy szerintem a kereszténység egy nagyon stabil alapul tud szolgálni számunkra, és egy közös pont is tud lenni. Az együttműködésről meg azt gondolom, hogy cseréljünk telefonszámot, és minél több mindenkivel személyesen vegyük fel a kapcsolatot, és próbáljuk meg azt a fajta összehangolást, hogy legalább koordinációban tudjuk egymást támogatni. Akkor jó. Ágnes? Ja, értem, igen. Ági zárja, abban maradtunk, meg a házigazgató. Hát én ezt csak meg tudom erősíteni szerintem, és sokkal fontosabbak az egyébként formális találkozóknál az informális találkozók. Tehát az, hogyha ilyen beszélgetések kialakulnak és ilyen rendezvények is vannak, akkor nem csak egy személyes ismerettség alakul ki, de a világnak egy olyan közös értelmezése is, ami nagyon jó alap ahhoz, hogy aztán elinduljon egy építkezés. Szerintem most egy olyan helyzetben vagyunk, amikor annyi veszély leselkedik ránk és erre a táborra, hogy ez kiváló alkalom az innovációra. Ilyenkor szoktak általában legjobb megoldások születni, amikor létünkben és világnézetünkben is fenyegetve vagyunk, úgyhogy én abban bízom, hogy ezt tudjuk egy termékeny együttműködésre fordítani, és megerősödve jövünk ki ebből az egész válságból. Köszönöm szépen, és a Magyar Polgári Együttműködés Egyesület nevében valóban nagyon sok szeretettel szeretném megköszönni mindenkinek, hogy részt vett ezen a panelen. Sokaknak az arcát látom, akik más panelünket is
látogatták, és bízunk abban, hogy szeptembertől kezdődően akár a sorskérdéseink programokkal, akár pedig a Nemzeti Minimum programmal kapcsolatban, amikor hirdetünk akciókat és hirdetünk olyan eseményeket, ahol szükség van arra, hogy ez az erő megmutatkozzon, akkor minél többekkel fogunk találkozni. Köszönöm szépen Zolinak, hogy elvállalta a panelnek a vezetését, és a panel tagjainak is a részvételt. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen.